Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, lelkesedésem töretlen, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és egy rapid tesztünk lesz, amelynek alanya a Poco X8 Pro Max, ami itt van a kezemben, és ez, hát ugye a Pro Max felirat az más gyártónak egyik ikonikus elnevezése, mindegy, lényegtelen, de azért igazából nem ez kell befolyásolja a megítélését egy telefonnak, hanem az, hogy mennyi pénzért mit kínál, és ebből a szempontból a Poco X8 Pro Max ez egy igen jól eltalált termék, mert hát ugye van egy magyarországi ár, ami 180 000 forint, 12 GB RAM-mal és 256 GB belső tárhellyel, de hogyha körülnézed az európai piacon, akkor is azt látod, hogy ilyen 450 euró körül megy országtól függően ez a kiszerelés, és ez egy elég versenyképes ár, hogyha mellé tesszük azt, hogy mi a készülék tudása. Most ugye a Poco az a Xiaomi-nak az az almárkája, amit elsősorban online értékesítenek, a Redmi az az almárkája, amit szolgáltatóknál és nagy kereskedelmi boltokban értékesítenek, és ugye a Xiaomi márka maga, az pedig a leginkább prémiumra vett márka, szóval így van felosztva ez a dolog. Korábban azt mondtuk, hogy a Poco mindenképpen versenyképesebb, mint a Redmi, hogyha az árértékarányt nézzük, most arra ez már azért nem teljesen egyértelmű, a Redmi szériából is vannak tök ütőképes cuccok, de a Poco még mindig az a fajta termék, ahol a fókusz alapvetően mindig azon van, hogy minél kevesebb pénzén minél erősebb hardvert adjanak, és ez az X8 Pro Max kapcsán is így alakult. Na, ennyi előzetes szájtépés után. Hadd mondjam el, hogy itt van ez a telefon. Relatív nagy, sőt, kifejezetten nagy, egy 6,83 hüvelykes kijelzője van, mondhatnánk, hogy Poco Jumbo, de hogy igazából ahhoz képest viszont nem óriási, hogy tudjuk azt, hogy mekkora akkumulátor van benne, mert ez az igazi csemege ennél a készüléknél, ez ugyanis egy 8500 mAh akkumulátorral jött, ami hát egészen bődültes méretekkora a készülékházban. Úristen, very big. Nyilván a szilícium-szén technológiának köszönhető az, hogy ezt ide be tudták préselni, szóval well done, ez kifejezetten ütőképes. Egyébként pedig, ha már ugye szóba került a kijelző, akkor mondjuk el róla, hogy azon kívül, hogy 6,83 hüvelykes, ez egy OLED kijelző, ami 120 Hz-es képfrissítésre képes, nem LTPO, viszont nagyon jó a fénysűrűsége, mert hát 3800 nit körül mértük, ami kifejezetten magasnak számít, és a szinte jó pont, hogy egy 3840 Hz-es PWM-mel is rendelkezik, vagyis akik érzékenyek erre fejfájásilag, azok a Poco kapcsán nem lesznek annyira érzékenyek, hiszen ugye ez egy nagyon magas frekvenciájú PWM. Úgyhogy egy szuper kijelzőnk van, Full HD-nál magasabb felbontással, tényleg azt tudom mondani, hogy ez nagyon jól el van találva. Van fényérzékelő szenzor, közelségszenzor viszont csak virtuális. Ugye felül van egy kis kameraluk az előlapi kamerának, és egyébként, hogyha körbeforgatod a telefont, akkor a szokásos dolgokat fogod látni, attól eltekintve, hogy a bekapcsoló gomb piros árnyalatú, de alul megvan ugye a hangszórónyílás, a Type-C csatlakozó, csak 2.0-ás, van SIM-tálca, de eSIM is programozható rá, és felül van egy másik hangszórónyílás, sztereóba egész jó szól a készülék, szóval egy ilyen klasszikus Poco cucc, IP68-as védelemmel, és ahol látod a kompromisszumot, az nyilván a hátlap, de egyrészt elég egyszerű, másrészt pedig hát már a kamerasziget méretéből is fakad, hogy kamerás fronton azért itt vannak bizonyos visszavágások, egy hasonló árfekvésű Xiaomi vagy Redmi modellhez képest. Na de, hát ugye az van, hogy amiben nagyon erős az a cucc, hogy egy Dimensity 9500S nevű chipset van benne, ami a 9400 Plus átirata, ami a 9400-nak az átirata, hát kb. Így az órajeleket csavargatták fölfelé, de ettől még ez egy felső középkategóriás chipset, sőt, szerintem azt is mondhatom, hogy felső kategóriás, ami azt jelenti, hogy ha videózol vele, vagy 3 AAA játékokat játszol vele, akkor sem lesz a langyosnál forróbb, és a Wildlife Extreme Stress Test is 70%-os GPU stabilitást hozott, szóval ilyen szempontból így rendesen megcsináltak a hőelvezetését, nincs vele igazából komoly gond, és nem nagyon találtunk olyan feladatot, ami két vára fektette volna ezt a telefont, szóval nyerserőben bőven jók vagyunk, messze jobbak vagyunk, mint amint az árcidula indokol. Szoftveresen viszont hát a szokásos Poco helyzet van. Ugye van egy HyperOS 3-as felületünk Android 16-os alapokon, ami egy jól sikerült felület a Xiaomi-tól. Ugye azt mondjuk, hogy ahogy haladunk előre az időben, egyre jobbak ezek a Xiaomi felületek, és ugye most már azért lehet látni, hogy ez egy elég kicsiszolt, sokoldalú, jól testre szabható felület. Csak az a baj, hogy
hát ugye a Xiaomi azt csinálja, hogy a Pokóba egyrészt beleszór annyi bloatware-t, amit nem szégyel, végtelen mennyiségű olyan alkalmazáson, semmi szükséged nincsen, azokat lehet jó kigyomlálni. Másrészt teli szórja reklámokkal, ami a legváratlanabb pillanatokban bukkan fel, és néha full screen módon, ez roppant módidegesítő, és ezen kívül pedig még traktál téged mindenféle értesítésekkel is a mindennapok során, amik szintén roppant idegesítőek. Van egy külön videónk arról, hogy ezeket hogy kell kiszedni, úgyhogy azt betettem ide a leírásba, ajánlom szíves figyelmetbe, mert egyszer kell kigyomlálni, és akkor hát főverzió frissítésig általában nem jön vissza, de ha van egy rendszer frissítésed, akkor megint be lesznek kapcsolva, és akkor kapcsolgathatod ki újra. Szóval ez egy ilyen elég szomorú kompromisszum, és kicsit lehangoló is, mert amíg azt mondjuk, hogy egy Poco M7-ben, ami ilyen 60-70 ezer forint, azt mondjuk, hogy az ára miatt benne vannak a reklámok, akkor azt mondom, hogy jó, úgyse elegáns, de könnyebben elfogadom, de egy 180 ezer forintos telefonban ne legyen reklám, ez rendkívül módon idegesítő. Ha ettől eltekintünk, akkor ez egy gyors, kezes, jól testre szabható felület, van valamennyi duplikációs szag, hiszen a Xiaomi-nak vannak saját fejlesztésű alkalmazásai arra az eszköztárra, amit egyébként a Google is biztosít, hogy van saját zenelejátszó, videólejátszó többek között, de vannak hasznos alkalmazások, mint a telefonkezelő, vagy az infravörös sportot használó távirányító, tehát hogy nem rossz ez a dolog. De ráadásul ugye az utóbbi időben a Xiaomi nagyon ráfeküdt két dologra a HyperOS kapcsán. Az egyik az, hogy megcsinálják az összekapcsolhatóságot más platformokkal is, tehát például Apple telefonokkal és gépekkel is tud együttműködni ez a készülék. Másrészt pedig ugye fejlesztik az AI szolgáltatásokat, amelyek most már egész ügyesek, segítenek szöveget írni, képet átalakítani, segítenek neked tolmácsban, hívásfordításban, meg feliratozásban is adott esetben. Ezek egyébként zömmel működnek magyar nyelven is, szóval, hogy tényleg az AI funkcionalitás ebben az árszintben, ez a képesség, ez bőven oké, ha pedig nem lenne elég, akkor meg ugye ott van a Gemini nyilvánvalóan. Úgyhogy ezt kell tudni a szoftverről. És hát ugye a fekete leves az a kamera, ami 2 darab szenzorból áll, egy 50 megapixeles főkameránk van, és egy 8 megapixeles ultraszéles. Az 50 megapixeles főkamera mögött van OIS, tehát annyi legalább van benne. És ha elkezdesz fotózgatni, akkor azt mondod, hogy jó, hát ez nem egy nagy képességű szenzor, de ahhoz képest, hogy mit vársz, ahhoz képest nem olyan rosszak az eredmények, nem lesz egy fotós csúcs, nappal relatív jó részletességgel és élességgel és színhűséggel dolgozik, este egy picit gyengébb, de még ott is helytáll. A kétszeres szenzorzoom meglepően jó, tehát nem csak arról van szó, hogy kikoropolja a kép közepét, hanem ténylegesen oké. Főleg nappal, kicsit puhább rajzolattal, este azért bizonytalanabb a dolog. Az ultraszéles kamera pedig hát a 8 megapixeles felbontás és a nagyon szűk kis szenzor ellenére nappal egész értékelhető képeket ad, este viszont már kijönnek azért a szenzor gyengeségei, mindent azért nem lesz szoftveresen megoldani, szóval az esti fotóid azok nem lesznek jók az ultraszéles kamerával, azzal nem érdemes szórakozni. Ami szintén van, hogy bár a hardware elbírja a 8K-t, de csak 4K30 a maximális felbontás és képkockás sebesség, amivel videózni tudsz, és azt is csak a főkamerával. Ha az ultraszélessel akarsz videózni, akkor Full HD. Sajnos a mozgáskiegyenlítés azért nem tökéletes, illetve hogyha esti környezetben videózol, akkor a főkamera is bizonytalan a fókusszal, az ultraszélesnél pedig már a képminőség is gyengébb lesz, és ami egy szomorú szoftveres korlátozás, és nyilván pusztán csak annyi az értelme, hogy terelje a usereket a drágább telefonok irányába, hogy az előlapi kamerával is csak Full HD-ban tudsz videózni. Ez pedig az előlapi kamera felvétele, ami maximum Full HD-ban működik. Hát ez egy elég fura kompromisszum, mert egyébként mind a szenzorméret, mind pedig ugye a benne levő hardware képes lenne arra, hogy 4K-ban is rögzítsen, szóval ez pusztán egy szoftveres trükk, vagy egy szoftveres korlátozás, amivel ugye a Xiaomi a másik és drágább készülékek felé próbálja terelni az érdeklődőket. Na, és akkor elérkeztünk arra a pontra, ami ugye az akkumulátor, meg az üzemidő kérdése. Ebbe 3 nap benne van. Nyilván, hogyha kihajtod és sokat játszol vele, meg navigálsz, meg erőforrásigényes alkalmazásokat használsz, akkor inkább az csak 2 nap, de hát ez is marha jó. 100 wattos töltés van Hyperchargerrel. Ha nincs Hyperchargered, akkor sem kell kétségbe esned, mert úgy nagyjából 50 perc alatt teljesen tele lehet tölteni egy PD 3.0-ás töltőfejjel is ezt az óriási akkumulátort. Ráadásul van benne annyi nafta, hogy 22,8 watttal visszafelé is tud tölteni más eszköz, szóval
akár akubanknak is, vagy powerbanknak is fölfogható, viszont nincsen vezeték nélküli töltés, ez egy olyan kompromisszum, hogy nyilván az ár szempontjából meg kellett hozni, de így is azt mondom, hogy üzemidő szempontjából talán ez az egyik legjobb telefon a piacon, legalábbis ekkora méretben és ilyen hardverrel, meg ilyen árfekvésben, úgyhogy ez a része is nagyon jól sikerült. Egyébként pedig adatkommunikációs szempontból Wi-Fi 7 is van, Bluetooth 6 is van, két csatornás GPS is van, NFC is van, infra is van, viszont a Type-C port az csak 2.0-ás. Na és akkor összegezzünk, nem akarom ezt túlhúzni, ezt a rapid tesztet. Ez egy nagyon erős, nagyon jó kijelzővel rendelkező, hatalmas akkumulátorral felszerelt telefon, és ehhez képest kifejezetten kedvező árfekvésben van. A kompromisszum az a kamera. Elsősorban minden más az apróság. Hát ugye nyilván a reklámokkal telítűzdelt felület ez egy nagyon idegesítő dolog, de ezt mondjuk pont meg lehet oldani, csak egy kicsit utána kell nézni, hogy hogyan. De egyéb iránt az van, hogy ezt a telefont ezt így nagyon eltalálták. Ha neked nem annyira fontos, hogy a kamerád mindig csodálatos legyen, meg nem fotózott szét magadat a selfie kamerával, akkor ez egy remek választás akkor, hogyha mondjuk sokat játszol, ez ugye az akkumulátor és hardware igényes és kijelző igényes dolog, arra például ez egy kiváló telefon. Tettek volna rá két trigger gombot, azt mondanám, hogy gamer telefonnak ez simán elmegy. Szóval ez egy erős, sokáig kitartóan működő, jól összerakott, minőségi, remek kijelzővel rendelkező és jó árfekvésű készülék, és mint ilyen azt gondolom, hogy az idei év egyik jó vételének számít, úgyhogy például az a teszt, amit írtunk róla és betettem ide a leírásba, annak a végén is van egy ajánlott plecsni, és ezt tartjuk is, ez tényleg egy jól sikerült modell, és hát reméljük, hogy folytatódik ez a széria az idei évbe, bár most azért azt susmogják, hogy a Xiaomi-nak is elfogynak a készletei, és ugye a memória árak drágulása miatt valószínűleg a következő generációs Xiaomi készülékek legyenek az bármilyen brand alatt, egy picit talán vastagabb árcédulát fognak kapni. Úgyhogy amíg az olcsó, addig érdemes megvenni, hogyha tényleg egy ilyen típusú készülékre vágysz, és nem fontos neked annyira a kamera. Ez a végszavam. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki ezt is megnézte. Ha még nem vagy feliratkozva, de úgy érzed, hogy nézni még hasonlókat, akkor itt az óriási lehetőség, hogy ezt megtedd. Ha pedig már feliratkozott státuszban tekintetted meg ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is mindig jót kívánok. Sziasztok!